Horgosról legutóbb néhány nappal ezelőtt szállítottak el egy autóbusznyi migránst a távolabbi szerbiai befogadó központokba. Itt azonban az autópálya melletti jól ismert migráns tanyán, a mögöttem látható épületekben most is jó néhányan benn vannak. Napközben nem igazán merészkednek elő, hiszen elkezdődött a Ramadán. A 30 napos muszlim böjt ideje alatt napkeltétől napnyugtáig egyáltalán nem vehetnek magukhoz élelmet, italt, ivóvizet, ilyenkor pihennek. Az autópályán a migráns tanyától 4 kilométerre van a magyar határ, az erdőn mezőn keresztül viszont sokkal közelebb. Most már kellemes az idő, a tél folyamán azonban teljesen megcsonkították a fákat, azzal tüzeltek. A romos házak falain számos felirattal üzentek, feltehetőleg egymásnak, vagy éppen az utókornak. Amikor éppen bevásárolni mennek, az autópályán futnak át, veszélyeztetve nem csak önmaguk, hanem mások életét is. Ritkán állnak szóba stábunkkal, akkor is csak arc nélkül. I'm from Afghanistan and I go to border site and Hungarian border. And how do you want to cross the border and who will help? We come in a border site. Nobody help me. The immigration people, 10, 11 and 20 people come and cross the border. No help anybody. Only immigration can cross the border and a lot of problem in Hungarian side. Police catch and back, deport and back in Serbian. Az eldobott telefonkártyák, papucsok és a temérdek szemét azt bizonyítja, hogy Horgos külterülete korán sem migránsmentes. Ismét a határ körül nem messze. Én a kis határig szoktam ki karikázni, és akkor arra is vannak, meg akkor az úgynevezett Alkonyat utca végén látjuk, mikor jönnek bevásárolni kettessével vagy egyedül, mikor hogy. Horgos központjában nyugalom van. A helyiek abban bíznak, ez így is marad. Nagyon reméljük, a rendőrök lesznek, azok intézkednek úgy, hogy már mióta itt vannak a rendőrök, azóta van nyugodtabb az élet itt a faluban. Az illetékesek szerint Horgos külterületén jelenleg legfeljebb 100 migráns bujkál.